Üdvözöllek titeket itt a 192 oldalas könyvek Facebook oldalon, ahol ma egy külön kiadás videót láthattok. Andi barátnőm inspirált, hogy megcsináljam ezt a videót. A múltkor találkoztam vele, és azt kérdezte: Adri, hogy csinálod, hogy rajtad mindig másik ruha van? Nagyon szeretem a ruhákat, körülbelül 100 darab ruhám van. Ezt mindenki maga döntse el, hogy sok-e vagy kevés. Biztos vagyok benne, hogy van, akinek sokkal kevesebb van. Biztos vagyok benne, hogy van, akinek sokkal több van. Kapszula gardrobom van, ami számomra azt jelenti, hogy amikor kinyitom a szekrény ajtaját, akkor van kedvem belenézni, szépen kivasalva rendben vannak a ruhák, mint láthatjátok szín szerint. Itt mögöttem most a nyári ruhák találhatóak, van egy másik szekrényem, abban a téli ruháim vannak. Minden a méretem, bármit szívesen felveszek, a kedvenc színeim vannak benne, eddig 4 alapszínből állt a ruhatáram, fehérből, feketéből, rózsaszínból és kékből. Mostanában próbálok egy kis színt belevinni a ruhatáramba. Általában fekete-fehérben voltam, és kicsit unalmasnak találtam, bár nagyon szeretem ezt a Karl Lagerfeld stílust, de mostanában vittem egy kis sárgát bele, most télen is. Én is mindig ilyen, ez a sötét, fekete kabát, de próbálok, most vettem egy ilyen színű pink kabátot, és próbálok egy kis életet belevinni, mert annyira jó, szerintem annyira jó ránézni arra az emberre, aki színes dolgokban van, vagány, úgyhogy én is próbálkozom. Tehát utazó vagyok, kapszula gardróbom van, mivel általában hátizsákkal utazok, tehát muszáj olyan ruhadarabokat vinnem magammal, amiket nagyon jól tudok kombinálni. Tehát ez is a kapszula gardróbnak a lényege, hogy jól kombinálható dolgok vannak benne. Azon is tisztában vagyok, hogy mindenkinek más a stílusa, más az alakunk, mindenkinek más áll jól, más a tónusunk. Szerintem ez is nagyon fontos, biztos te is jártál már úgy, hogy valakin iszonyúan tetszik az a ruha, és bemész a boltba, felpróbálsz egy olyat, és egyszerűen valahogy rajtad nem áll jól. És azt gondolom, hogy egy a fazon sem mindegy, és nagyon nehéz megtalálni szerintem a stílusunkat, hogy mi az, ami jól áll nekünk, illetve nem véletlenül találták ki a színtanácsadást, hogy a szemünk színéhez, a bőrünkhöz, a hajunkhoz milyen színek állnak jól nekünk. Nem voltam még sajnos én sem ilyen tanácsadáson, de nagyon szívesen elmennék. Szóval, biztos vagyok benne, hogy nem fog beleférni minden, amit szeretnék elmondani ebbe a videóba. Örülnék, hogyha egy-két tippet át tudnék adni, vagy ha nem, akkor egy ilyen kis csajos videó lenne. Úgyhogy kezdjük is. Szerintem kezdem a kiegészítőkkel, mert hogy a kapszula gardrób általában alap basic darabok vannak benne. Most például rajtam is egy sima fehér nadrág, ami szerintem kötelező darab, hosszúba is és rövidbe is, valamint ez a felső is egy tök sima, egyszerű felső, amit én most feldobtam ezzel a fülbevalóval. Nem vagyok stílus tanácsadó, nem is készülök annak, tényleg szeretem a témát, szeretek öltözködni, úgyhogy most ez alkalomból készül ez a videó. Ami számomra egy alapdarab, az a fehér sportcipő. Szerintem elég sokan azt gondoljuk, hogy a fekete cipő megy mindenhez. Ez lehet, hogy így van, de egyszerűen a fehér cipő annyira feldob minden szettet, hogy szerintem egy alapdarab. És nyáron pedig csak ezt most szereztem be nem olyan régen, egy arany kis szandi. 2 táskát fogok mutatni, ami ugye alapdarab, és szerintem még mindig alapdarab, a fekete táska, mert tök jól megy mindenhez. Ez azért klassz, mert le tudom szedni ezt a váltántot, és egyből van egy kis alkalmi táskám is. Na most képzeljétek el, hogy találtam a múltkor itthon egy másik pántot, és
És mivel erről le lehet szedni, rá tudom tenni erre, és ez tök jól mutat majd mondjuk egy ezüst cipőhöz. Akkor üvegkel. Pont valamelyik nap beszélgettem egy lánnyal, és mondta, hogy felpróbált egy ruhámat, és úgy érezte magát, minthogyha egy zsákot vett volna fel. És akkor ajánlottam neki, hogy mostanában jöttem rá én is, hogyha egy övet rakok egy egész ruhára, akkor egy annyira csinos kis vonalat kapunk, hogy teljesen más lesz tőle a ruha, úgyhogy próbáljátok ki, kombináljatok üveggel, mert a marha jól néz ki tőle a ruha. Most kaptam nem olyan régen a nagynénémtől ezt a San Francisco-s kendőt. Utazásokra mindig viszek magammal kendőt, sálat, mert hogy ezt fel tudom tenni a fejemre, majd egy következő utazásnál meg fogom nektek mutatni, hogy mit találtam ki erre a kendőre. Én van, hogy felsőnek használom, ezt gyorsan meg is mutatom. Megcsinálom ilyen háromszögbe, és így magamra kötöm. Fürdőruhát vesznek alá. Tök jók a kendők egyébként, hogyha olyan helyre megyünk, ahol a lábunkat templomba takarni kell, akkor így magunkra tudjuk tenni, ha fázunk, akkor pedig felülre. A kendősál mindig egy tök jó kombó. Majd mutatok nektek egy alapdarabot, egy feketét. Például azt csináltam Ázsiába, hogy ide raktam egy kendőt, ez egy fekete hosszú ruha volt, és egy totál más ruha lett belőle. Akkor még kettő kiegészítőt mutatok, egy kalap, illetve egy baseball sapka. Tehát ilyen kis apró dolgokkal egy-két ruhadarabot tök jól lehet kombinálni. És akkor most mutatok még egy alapdarabot, ami számomra alapdarab, az pedig egy bőrjacky, és nem fogjátok elhinni, ez a bőrjacky 250 forintomba került, vadonat új. Szóval azt gondolom, hogy ahhoz, hogy jó ruhatárunk legyen, nem feltétlenül kell, hogy legyen sok pénzünk, vadonatúj kabát 250 forintért, és nem ciki használt ruhát venni. Használt ruhát venni igenis menő, úgyhogy szerintem a tiszta ruha, vasalt ruha és használt ruha kombóból tök jó kis gardróbot össze lehet hozni. Szóval, akkor igen, nadrágokra szerintem alapdarab egy fehér nadrág, egy jó farmer nadrág, ami a méreted, ami jól áll neked, tehát hogy egy jó farmer az elengedhetetlen, illetve egy fekete nadrág bármilyen ünnepre, alkalomra. Most mutatok nektek egy kis érdekességet, mert mindig megkapom azt, hogy te vékony vagy, neked könnyű, hátizsákba simán beleférnek a ruháid, de teljesen mindegy szerintem egy ilyen ruhánál, hogy ez XL-es vagy S-es. Szóval ekkora ez a kis ruha, mert hogy mindig jön a kérdés, hogy férek bele a hátizsákba. Ugye meleg helyekre járunk, tehát nyári ruhát viszek csak magammal. Na most figyelj, mi lesz ebből a ruhából, hogyha kiengedem. Egy egész ruha. És már is megvan a felső és az alsó kombó. Oké, szóval fehér alapdarab, szerintem mutattam, ez a nadrág, és egy rövid nadrág, de nyilván most a rövid nadrág tényleg életkor, stílustól függ. Szóval most az én alapdarabjaimat mutatom meg, ami az én gardróbomban megtalálható, amit én szívesen hordok. Bármivel tudom kombinálni. Szerintem nincsen olyan ruhadarab, olyan felsőm, amivel ne lenne jó. Fehér póló, fehér top, számomra elengedhetetlen, mert ezeket is bármivel, tehát egy fehér pólót farmerral, fehér cipővel, és bármikor felveheted, csak a kiegészítődet kell váltogatni. Vagy egy ilyen táska, vagy egy ilyen táska, és már is tök mást mutat. Úgyhogy szerintem a
fehérrel nem lehet mellé lőni, tehát egy fehér top, fehér póló elengedhetetlen. Akkor a strandruhánál járunk. Én strandruhához egyébként a mintás dolgokat ajánlom, nem kifejezvetten hordok mintás dolgokat, de ezt azért ajánlom, mert amikor strandra megyünk és homok van, naptej, szóval van fehér strandruhám is, de nem merem elvinni magammal, mert piszkos lesz, nem tudom kimosni, és ezen semmi nem látszódik meg. Úgyhogy ez egy nagyon praktikus darab. És akkor, amit viszont nem visznek utazásra magammal, mutatok egy példát. Például ezt a ruhát. Azért nem, mert gyűrődik. Tehát ezt, hogyha berakom a hátizsákomba, akkor mire kiveszem, hát az úgy néz ki, mintha a kutya szájából vettem volna ki. Szóval nálam alapszabály, hogyha utazni megyek, akkor olyan ruhát soha nem viszek magammal, amit vasalni kell, mert útközben nem tudok vasalni. És akkor megyek tovább a fekete színhez, és ez az a ruha, amit említettem, ami szintén egy alapdarab lehet, mert tök máshogy néz ki, hogyha egy szandállal veszem föl, tök másképp néz ki, hogyha sportcipővel, felvehetem kalappal, ilyen táskával, olyan táskával, ilyen fülbevalóval, sállal, annyira jól lehet kombinálni ezt, és színeket tudok belevinni, tehát nem kell ennél a fekete vonalnál maradni. Ez egy nagyon-nagyon jó. Ázsiába vittem magammal, többször is volt rajtam, és próbáltam mindig jól kombinálni. Ami még alapdarab szerintem, így jó, ez egy kicsit extrém, nem kicsit, jó, ez nagyon extrém darab, de hogy egy fekete ruha, nem kell ennek ennyire kivágottnak lennie, de hogy egy fekete alkalmi ruha, az lehet hosszabb, bármilyen stílusban. Egy fekete ruha alapdarab, mert hogyha valahova menned kell, akkor ez mindig jó választás lesz. És akkor ez a kis kardigán, amit minden utazásra viszek magammal. Most a férjem mondta, hogy nem lehetne már valami mást, de hogy tényleg nem mondod meg, hogy ezt vittem most is, ezt viszem legközelebb is, mert bármivel jól lehet kombinálni, a repülőgépre mindig felveszem, este hideg időben egy fekete kis kardigán is elengedhetetlen. A fekete pólók, toppok is ilyenek. Szerintem nekem most ez a kedvenc toppom. Egyébként, hogyha alapdarabokat kerestek, akkor a New Yorkerbe és a H&M-be találjátok meg szerintem a legjobb alapdarabokat, fehér és fekete, és nagyon jó fazonra, és nagyon jó árba van, illetve nagyon-nagyon jó a minősége. A New Yorkeres dolgokat én nagyon-nagyon szeretem. Ami még egy kedvenc darabom, ez a fekete nadrág, iszonyú jól lehet kombinálni, alkalmibb darab, de fel tudom menni sportcipővel is, úgyhogy én ezt nagyon-nagyon szeretem. Valamint, ami szerintem elengedhetetlen, az egy nagyon jó farmer nadrág. Mostanában már nem nagyon hordok ilyen rövid nadrágokat, így 30 felett én is azt érzem, hogy kicsit túlzás, vagy már nem tartom olyan szépnek a lábaimat, vagy nem tudom, de már próbálom én is egy kicsit ilyen hosszabb darabokat felvenni. És akkor ez lenne így nagyjából színben az én nyári gardrobom. Ebben vannak olyan ruhadarabok, amiket majd a téli ruhatáramba is át fogok vinni, ilyen a fehér póló, a fekete póló, szóval egy pár darabot át tudok vinni, és most arra gondoltam, hogy így random be fogok nyúlni hátra, nem fogok oda nézni, és ki fogok venni egy ruhadarabot, és megmutatom, hogy mi a kapszula gardrób, tehát, hogy mivel tudom kombinálni. Ugye a mintás darabokat nem annyira tudjuk, bár fehér nadrággal, fekete nadrággal igen, de szerintem azért, amin nincs minta, azokat jobban tudjuk kombinálni. Úgyhogy most be fogom csukni a szememet,
és ki fogok választani egy ruhát, és meg fogom mutatni, hogy mivel tudom jól kombinálni szerintem. Na nézzük, nem tudom, legyen mondjuk, kicsit izgulok, legyen ez. Hűha, oké. Ez most egy új szerzemény, nem volt még rajtam, egy elég vad darab. Na lássuk. Fehér nadrággal simán kombinálnám. Ez jól néz ki, igen. Akkor amivel biztosan ezzel a fekete nadrágommal is biztosan kombinálnám. Oké. Mivel lehetne még? Former, hát nem tudom, megnéztük. Jó, nem olyan rossz. Nem biztos, hogy felvenném, de nem annyira rossz. Akkor mit vannak még? Most kíváncsi vagyok erre a szoknyára. Egyébként ezt télen egy garbóval tudom elképzelni. Nem, ezzel nem venném fel. Akkor itt van egy pink szoknyám. Talán. Wow! Na ez nagyon dögös szerintem. Oké. Akkor nézzük, van még itt egy ilyen szoknya. Ezzel se rossz, ugye? Jó, akkor nagyjából ezekkel kombinálnám. Na jó, most ezért kiválasztok még egyet, jó? Mert ez nem gondoltam, hogy ezt a felsőt fogom kihúzni. Oké, akkor legyen ez. Oké. Ez egy fekete póló. Hát igazából ugyanezekkel a nadrágokkal venném, vagy alsókkal venném fel, amiket mutattam, fehér nadrággal. Nem, az nagyon fehér lenne. Ehhez egyébként ezt a fekete kis rövid nadrágomat szeretem. Farmer hosszú nadrág, erre tudok felvenni kardigánt is, mondjuk ezzel a táskával venném fel, de akkor már megint ugye ez a Karl Lagerfeld stílus vagyok. Szóval most készülök egyébként egy utazásra, és nagyon meg kell fontolnom, hogy mit visznek magammal, mert csinos helyekre megyünk, vagyis olyan helyekre, ahova csinosan kell felöltözni, úgyhogy ékszerekkel, kiegészítőkkel fogok készülni, hátizsákkal fogunk utazni, úgyhogy igen, nagyon izgalmas egyébként ilyenkor bepakolni, hogy tényleg hosszú időre megyünk, nem tudok hozzányúlni más ruhákhoz. Azt fogom majd csinálni, hogy ki fogom rakni az összes ruhát, amit úgy gondoltam, vagy úgy gondolok, hogy elvisznek magammal, és azt fogom csinálni, hogy meg fogom nézni, hogy melyik ruhával tudom összerakni, mert hogyha például csak egy szettet tudok csinálni belőle, akkor az nekem nem lesz jó. Azt nem tudom magammal vinni, mert nem engedhetem meg magamnak, hogy csak egyetlen egyszer vegyek fel egy ruhadarabot. Szóval ez az én kis trükköm, tippem, hogyha tetszett ez a videó, akkor lájkoljatok, hogyha van kérdésetek, akkor tegyétek fel, illetve esetleg írjátok meg nekem, hogy legyen-e hasonló különkiadás, hasonló tartalom. Remélem, hogy szerettétek ezt a videót, és öltözzetek csinosan, szép napot nektek!